eszköz. Mikroszkóp. Oh, itt egy holoszallag. Most kiderül, hogy mi van itt. Ez a Virgil, aki segített bejutni. Then I have to take matters into my own hands. What we're doing, it's not right. It needs to stop. If anyone should find this after I'm gone, know that I never wanted to hurt anyone. Anyone. Do you understand? I'm gonna make sure the whole program is shut down. If not for good, then... Itt valami turpisság van, amit elzártak. After that, I know what I'm about to do will be seen as a betrayal. Treason, he'll probably call it. So, I'm leaving. I have a plan. And if it works, I'll be somewhere safe. Somewhere not even the coursers can find me. Everything that we've done. The lives we've taken. If there is a God, may he have... Életek, amiket elvettek. Na, ott van, látjátok, itt kiderül azért, hogy ezek nem korrektek nagyon ezek a intézetisek, meg a saját fiam se. Alanyállapota. Alany, CM, itt van egy pár. Közepe, gyenge, általános egészségi állapot, elárasztás utáni eredmények, a szokásos eredményekkel összhangban, alanyállapota eldobva. Jó, ezeket nem olvasom végig. Haladási jelentés, 77, 86, 87, kitakarva, 77. Azt mondja, a legújabb körben a vizsgálat befejeződött, az eredmények mind a várt paramétereken belül vannak. Személyesen tájékoztattam dr. Zimmert, ahogy ő elrendelte a vizsgálatokat személyesen. Úgy tűnt, hogy haragszik az eredményekért, bizonytalan azzal kapcsolatban, hogy mit keresett. Nem volt hajlandó megadni, hogy miért akarta elkezdeni a teszteket. 86. Ez a Virgil, azt mondja, megjegyzések. Most már hivatalosan átvettem a vezető szerepet a projektnél, amit dr. Siverson passzolt. A legutóbbi körben az alanyok hasonló eredményeket mutatnak, mint az elmúlt több mint 5 év tesztjében. Semmilyen statisztikai eltérés nincs. A szintetikus tervek továbbra is jól teljesítenek, további vizsgálatok szüksége megmagyarázatlan. Igen. 87. Semmi új, mindig ugyanaz, hivatalos panasszal élek az igazgatóságnál. Ezek a teszten semmilyen értékes információt nem adnak. Terves projektek már évtizedekkel ezelőtt leálltak. Miért ragaszkodunk még mindig ennek folytatásához? Ezt a projektet érintő lekérdezés közvetlenül az igazgató felé továbbítandó. Labor további értesítés zárva marad. Na, itt van valami turpisság, és itt dolgozott a Virgil, aki segített nekünk ugye ide bejutni. Aki ember volt, és most már ilyen mutáns. És ahogy látszik, itt azzal is kísérleteztek. Úgyhogy nem alakította ki a mutánsokat most. Én ezt eddig annyira nem is tudtam. De soha nem jöttem be. This is Dr. Elliot with the official report for the Directorate from Bioscience. The date is August 2178. I'm pleased to report that, as has been the case during my tenure, crop yields exceed expectations. In point of fact, everything down here is fine, with one notable exception. Dr. Frederick has informed me that the Directorate has pre-approved research on samples of the FEV virus, which he already has in his possession. Now, I'm not one to question the Directorate, you all know that. I don't even want to know where this came from, but, well, this is troubling. Dangerous, possibly. I will do my best to make sure risks are minimized, but I really do hope that the consequences are understood. Szerintem ezeket a mutánsokat nem az atomsugárzás hozta létre, hanem az intézet. This is Dr. Elliot reporting for the Bioscience Division. March 22, 24. 2224. Subjects. But as my previous report stated, we're at an impasse here. More of the same won't help. The two most promising strains of FEV have been adapted to an ideal state, but
we're still missing something. I am officially echoing the team's position. The most likely progress for our research on synthetic organics requires new avenues of exploration. Additional Commonwealth subjects will not help. It's the same problem across the board. Exposure to too much radiation. We need someone new. There's a proposal we'll be putting forward. I'm not entirely comfortable with it, but it seems... Durva. Na nézzük, mit szólnak, hogy most itt kitoppanok a túloldalon. Aha, ezt a helyet hogy védik már, figyeld. Lézerrácsa. Jó napot! Figyeld már! Ha! Egy orángután. Ez itt a biolabor, ahol is vele kell beszéljek. The latest synth generation is just amazing. Those guys in robotics are working miracles. Doctor. Welcome. So good to have you here. Dr. Clayton Holdren, head of the Bioscience Division. I can't wait for you to see the work we're doing. It's truly amazing. Az igen. Bocs, gorilla, mert mit mondtam rá? Aratról, hello. Genetics and medicine. Our most important directive is to ensure the health and well-being of everyone in the Institute. To that end, we cultivate highly specialized breeds of flora for use in food and medicine. We've even started to explore jó van, mindegy. You probably saw the gorillas. They're really just a pet project at this point, but the potential is exciting nonetheless. The gorillas are synths too? They are indeed. Judging by your reaction, we've done a good job making them. Jó, akkor ezek se igaziak. Still in its early stages, but the prospects are very exciting. I'm sure I've taken up enough of your time as it is, but I have to ask, have you decided whether you'll join us? I'm not sure how well I'll fit in, but I'd like to give it a try. Great. Mini King Kong. Say that. In any case, I imagine you'll want to continue looking around. Or if you prefer, I'd be happy. Most az elején azt mondom nekik, hogy belépek ide, de egyébként biztos, hogy nem, hát amiket itt csináltak kísérleteket. Is there anything I can do to help out? There might be. Tell you what, you get settled in and check back with me later. I'll see what I can find out. Oké, akkor itt az a rész, ez megvan. Itt megint csak egy csomó mindent lehet lopni, király. Mehetünk is tovább akkor. Amerikai kutatók fejlesztették ki, közvetlenül az atomháború előtt, a háborúban tették, akkor alakultak ki a szupermutánsok. Kísérletezett a vírussal, értem. Na jó, csak én szerintem élő embereknek adták be, vágod? Elfogtak embereket, és ők alakították az itteni mutánsokat át. Scanning unknown identity. Clearance confirmed. I know you'll achieve unnecessary power consumption to a minimum. Don't recharge unless your primary levels are below 2%. Hi, The Doc. last thing we need is more synths bumping into walls. It's a real juggling act, trying to keep all the systems down here operating. This place might look shiny and new, but there's a lot of old technology in these walls. I lose sleep worrying about when the next blackout's gonna hit. Looks like everything's running great. I'd say you're doing your job. Thanks. It's nice to be appreciated. Most people just take my work for granted. It's the kind of work that only gets... Ugyanúgy lenyűgöző a hely, tényleg. Bánt itt ez a rész, csak én se értek egyet azzal, ami így zajlik mindennel. Ugye a fejlődés az fasz a dolog, meg minden, de bemegyünk a robotikára. Azt nézzétek!
a lófasz folyik itt. Megcsinálta a csontvázat az a gép. Hagyjad már a szövetet. Ja, de ez új generációs szintek, ezek már nem robotika, hanem ez inkább izé már. Klónozásnak tűnik nekem. Ez már nem robot, hanem ez klón, vagy nem tudom. Itt vannak az elemek. Igen, itt mi lesz belőle? Ez mi? Áramütés stimuláltak, olyan, mint hogy az izomzatot rakták volna rendbe rajta. És kész van a szint. Ja, csak ez már az a legújabb generáció. Az kemény. Nagyon durva, hogy összerakják. Na jó. Haladjunk. Excuse me, Doctor. It's you. You're finally with us. I'd just like to apologize for any trouble our synths may have caused for you on your way. They, of course, couldn't be told of your identity. They have very specific protocols for protecting themselves and instituting most of which are... Látod, a gatyát is ráöntötték. Not to make problems for you, though. Will you be staying with us then? What's it to you? Oh, forgive me. I realize... Well, I understand that's somewhat personal. It would just mean a great deal to... If you require anything, especially as it pertains to synths, please let me know. Hát mert nem is csak azt mondom, hogy ez már azért nem egy mai játék, és ezt itt, ez tök jól néz ki. Ezek a harmadik generációs szintek, aha, oké, megtudtuk ezt is, faszom, mehetünk tovább. Jó van, Eszti, oké, és vigyázz magadra. Jó ebédet, vagy hát jó étvágyat az ebédhez, aztán meg jó bevásárlás nektek. Szia, szia! Azt mondja, hogy szintek. So Dr. Ayo thinks he can hide in his office, does he? Well, you can tell him that I intend to speak to Father. Egy végrehajtó srácok. Ransacking my quarters in the middle of the night is totally unacceptable. I'll pass along your message, Doctor. See that you do. When the lights go down and the stars come out, man just forgets about all his troubles. Hey, Doc. Welcome. Welcome. It is so good to meet you. I truly hope you'll come to think of the Mindenki hogy ismer, hallod? What do you do here? Oh, I'm in charge of housing and provisions. It's elszállás. that everyone lives a comfortable and Akkor egy ágyat adjál, ha már fáradt vagyok. consider it a great honor to have you here. Ennyi? Jó van. Menjünk be ide is. Theoretical limits are made to be broken. It's an honor to meet you, sir. Maybe I should take some courses with me. Send a message. Please don't. There's enough friction as it is between us and pretty much all the other You going departments. soft on me, Alana? My methods get results, and they will this time as well. I swear I spend half my time smoothing the feathers that Justin ruffles. We need to be able to collaborate with the other divisions, and that's a lot harder when they're always angry at us. What's Justin doing that's causing friction? Oh, he's just pushy and demanding.
He thinks his problem should be every. Baromi sok karakter van a játékban. The other divisions have never taken our needs as seriously as they should. They see us as a necessary evil or something. It's really not fair. Just listen to me. It's the first chance we've had to get acquainted, and all I want to do is complain. In any case, it was good to meet you. Ennyi? Nem voltál túl bőbeszédű. Na, hol a Doki? Doki meg már elszaladt. If the robotics division was a little more careful, we wouldn't have synths trying to escape. Mi ez a hely? Doc. So, here you are. Justin Ayo, acting director of the synth retention unit. Szint visszatartó. We're going to be keeping a close eye on you for the near future. Despite your relation to father, you're a bit of an unknown quantity. I'm sure you understand. There won't be any issues, will there? Why? Don't you trust me? I'll be honest. You're an outsider. The first outsider to be allowed access to the Institute in quite a long time, in fact. There's little precedent for this situation, so it's only natural to take extra precautions. It's nothing personal, I assure you. Now, Father has asked that I provide you with a brief overview of the Synth Retention Bureau. Our primary responsibility is the recovery of escaped synths that are hiding among the human population on the surface. Huh? Why would synths want to escape? Synths do not want. They might look like human beings, but they're machines. As to why they're escaping? That matter is currently under investigation. Our main instrument is the Courser, a third-generation synth assigned to operate on the surface. Hát igazából azért szednek a szintek, mert saját tudatot adtak nekik, ilyen egyszerű. They are highly self-sufficient, trained in combat, infiltration, and tracking. In a word, our Coursers are relentless. But I gather you know all this, since you've encountered one already. In fact, I'd very much like to know how you defeated it. I'm no stranger to combat. Even so, a Courser should be more than a match for any single combatant. I suppose I'll have to ask robotics to perform detailed diagnostics on the entire production run. As if we don't have... Now, unless you need something else, I'll get back to work. I'd like to know more about the synth reclamation process. Fine. Once a Courser has located a rogue synth, it uses that synth's recall code to wipe its memories and render it. We then begin the delicate process of restoring the neural pathways to their original configuration. In those cases where the procedure is successful, the synth returns to duty with no memory of its time on the surface. All too often, we're unable to repair the damage and are forced to Kicsit bagos. Ennyi? Dr. Ayo. Yes, what is it? Küldetés. If you're the acting head of the SRB, who are you filling in for? Dr. Zimmer holds that position. He's supervising the retrieval of some of the more high profile. In his absence, I keep things running smooth. Westworld. Azt nem ismerem. Na, oké, beszéltünk ezzel is, még egy tudóssal kell ismerkednünk, azt utána elvileg kapunk már valami lényegeset is. Ugye itt az volt a kritérium, hogy a 3 fő kutatásvezetővel kell beszélni. Ez ilyen sokszor megéhezik ez a karakter, ezt nem hiszem el. Hey there. Once you've settled in, I'll want to do a physical and get a file going on. No hurry. You're the doctor here? Everyone's a doctor. But if you mean physician, then yes, I'm about as close as we... How about you take some time to get comfortable, learn the lay of the land and such. In the meantime, you come see me if you need to get patched up. We'll do that ez a rendes orvos itt. So I don't have to. I honestly don't know. Aki gyógyít. A surgeon is. Na. Nothing. At this point, she's just doing it for fun. Hello. Not everything Jeanette. the Institute is true. Give us a chance. Itt egy csaj. Excuse me, doctor? Ah, it's you. Dr. Lee. Yes, I know who you are. We all do.
While I'm sure Father is very happy that you're here, I do hope it doesn't interrupt our work. Oké, milyen munka? What is it you're working on? Advanced systems, special projects. Fejlett rendszerek. Synth already. We've been hard at work on him for quite a while now. Before I forget, let me see that Pip-Boy of yours. I've been told to install a courser chip in it. Be kell építenem egy végrehajtó csipet. To be given full access with the ability to relay in and out of the institute. Ó, zsír! Szóval kibe tudok jönni most már majd teleporttal. A courser chip? What's it do? The same thing it does for our coursers. Creates a link to the relay that allows them, and now you, to get in and out at will. In case the significance is lost on you, you'll be the only one here with that kind of access. If nothing else, it should demonstrate the amount of trust Father has placed in you. Now, unless there's something else, I really do need to get back to work. Oké, adjad. Is everything okay, Dr. Lee? You seem pretty tense. Yes, things are... It's fine. I'm sorry, I don't socialize much. I prefer to focus on my work. Na, be is építették a cuccot? I'd like a progress report on your division, if you don't mind. Taking your new appointment in stride, I see. Very well. We've shifted resources off of other projects, like the child synth, to focus on phase 3. I'm hoping that the above-ground efforts are successful. I understand those depend heavily on you. Oké, nézzük csak, mit kaptunk. Szint visszatartás, beszélj az atyával. Nem tudom, hogy működik ez a teleportálás, de mindjárt megnézem. Emeltek, ha Pip-Boyon keresztül szerintem az a rádió. Vagy... Gyorsút az... Nem tudsz ide gyorsutazni végrehajtás, elhelyezed a jelölőt. Jaha, akkor értem, hogy működik. Erre az egy helyre tudok gyors utazni ezen a nehézségi szinten. Na, zsír. Az elég nagy segítség lesz. Na, a legjobb helyre jöttem, fasza. Melyik az én ágyam? Vagy az én szobám? Mindjárt beszélgetünk, öreg, várjál csak. Hol a francban van az én helyem? Kell, hogy legyen egy szoba, aludnom kell. Bazdmeg, mekkora ez a hely. Ez valami tárgyaló. You've got technology here that I never dreamed possible. It's amazing. I'm glad you can appreciate what we've accomplished. None of it has been. A Virgilnek is van questje. Resources are focused on a single goal. The goal is best summarized by our motto: mankind. Unfortunately, no advancement comes without occasional setbacks. As remarkable as our synths are, they can be dangerous without proper supervision. The superior synth mind and body attempting to wrestle with something approaching free will can be a recipe for chaos. Nem nehéz, nagy a hely. If the synths are intelligent and self-aware, then they have a right to free will. However closely they may approximate human behavior, they are still our creation. When you see what I have to show you, I think you'll agree that we know what is best for our synths. A rogue synth has taken over the Raider gang at Libertalia. His memories have been erased, and his identity altered. He believes he's a man named under his leadership. The Raiders have taken many innocent lives. I've dispatched a courser to Libertalia. I'd like you to join him. Ó, szóval vannak olyan szökött szintek is, akik a rossz oldalra állnak be. Who erased his memories? Those idealistic radicals who call themselves the railroad will deal with. És itt a dilemma. Ugye, amit eddig megismertünk a vasútból, az az, hogy segítenek a szökött szinteknek elmenekülni, és ők törlik a memóriát.
Csak a törlés után úgy látszik, hogy van olyan, aki rossz helyre csatlakozik be. Tök érdekes. Érdekes amúgy ez a játék. Viszont nekem kell az ágyam. Aludni kéne, csak nem tudom, hogy hol lehet. Várjatok, valami nem jó. Ott jöttünk be, igaz? Kell, hogy legyen egy saját szobám szerintem. Ez az atya. Your presence here is a great gift, not just to Father, but to all of us. Használatban, ezek lesznek azok. It's stuck. A picsába én nem kaptam meg, az nem jó. Akkor viszont jó, akkor menjünk tovább. Egyébként egyszerű a történet. Használjuk ezt a chipet, amit kaptunk, lehet, hogy előbb kijutok innen. Oké. Kiteleportáltam. Na most. Ott a dolog, hogy vissza kell mennünk az alapbézre. Legalábbis ez a legcélszerűbb. Átcseréljük a ruhát. Jó van, oké, és kecsú, rendben van, rendben van. Kellemes délután neked addig is, szia! Ja, szerintem a délután, majd a 4 órásba elkezdem a Resident 3-at. Estig, letolom az első felét, holnap meg befejezzük. Pénteken meg már úgyis izé lesz. Az új tartalom. A Rezi 3-at még úgy se játszottam, úgyhogy... Nézzük csak. Vissza. Ide. Alszunk, iszunk, aztán megyünk tovább. Leadom a holoszalagot ott a Sturgisnek. Innen lehet egy kicsit pörgősebb lesz most már a játékmenet, mert ugye kaptuk ezt a teleportot is. Meg van a Vertibird, úgyhogy igazából kicsit gyorsabban fogok tudni mozogni mindenféle irányba. Na, jó van, akkor a 3 remake lesz délután. Úgyis régen volt el horror style. Ez lesz a következő, amit letolunk. Annak még majd utána nézek a szünetbe, hogy hogyan tudom kilokkolni a legnehezebb szintjét. Végigjátszás nélkül.
kellene már megérkezni. Oké. Nagyszerű. My old man taught me that duct tape could fix anything. I don't think he was talking about bullet holes. Here's that holotape you gave me, full of Institute data. I hope. Kapunk egy csomó XP-t azért is. I'll start digging into this and see if I can make heads or tails of it. The Institute isn't our enemy, remember. I know, but it never hurts to be prepared. Just in case they decide the Commonwealth isn't big enough for the both of us. All the good stuff on here is going to be encrypted. So the first job is to see if I can crack it. After that, well, I'll have to see what I've got. There's no telling what we might have grabbed off their mainframe. Adott. Na srácok, megvan a ninja maximum szintje. Megduplázódott ettől a lopakodós damage. Fasza. Ami kelleni fog, az még a silence-edes damage, mert ez még plusz 50%. És ami majd kelleni fog, az a lopakodás. Légy árnyék, légy suttogás, 20%-kal nehezebben vesznek észre. Mostantól 30%-kal nehezebben vagy észrevehető osonás közben van, többé nem aktiválod a padlós csapdát. Nem aktiválod az ellenséges aknát. Futás többé nem érinti hátrányosan a lopakodást. Lopakodó módba váltáskor a messzebb lévő ellenfelek szem előtté. Ezt kéne kirakni majd most. Ez lesz a következő 5-ös. Ez meg ugye megsemmisült ez a cucc. Itt a nagy izébe. Ez ugye egyszer használatos volt, és nem is lehet megjavítani, szóval bezúzzuk. És ennyit csinálunk, hogy ezeket eltárolom, mert értékes. Aztán majd máshol meg tudjuk építeni. Ennyi volt ez a rész. Azt már megint az én ágyamba hesszálnak. Húzzál már innen, haver. Nem hiszem el. Pofátlan se, ne tovább élsz. Na. 8 órás szünyát betolunk, aztán akkor megyünk. Lehet, hogy megcsináljuk először ezt a szintes küldetést, mert erre most kíváncsi vagyok. Mert valami rémlik-e ezzel kapcsolatban csináltam, valami üzébe van kikötőbe, vagy nem is tudom. Megbetegedtünk, fasza, parazita, több étel szükséges, nem? Antibiotikum szükséges. Jó, és akkor azt nézzük meg. Valamit véletlen betoltam, nem baj. 28 tisztított víz kell.